Sziasztok! Ebben a videóban az 1997 óta az UNESCO világörökség részét képező kisváros Hallstatt látnivalóit mutatjuk be. Sétáltunk a hangulatos kis utcákban, a híres főtéren, gyönyörködtünk az ikonikus templom tornyában. Megcsodáltuk a hallstatti tavat a Skywalk kilátóteraszról, ami nem olyan félelmetes, mint amilyennek tűnhet. Ide a siklóval utaztunk fel, és a sóbányába is ellátogattunk. Tartsatok velünk! Az érkezésünket a délelőtti órákra időzítettük, hogy minél több látnivalót felfedezhessünk. Az út utolsó szakaszát a tó partján tettük meg, majd egy alagúton keresztül megérkeztünk a településre. Az út melletti táblák segítséget nyújtanak abban, hogy hol tudtok parkolni. A P2 parkoló van legközelebb a felvonóhoz és a városközponthoz, de ez általában gyorsan megtelik. Mi a P1-es parkolóban álltunk meg. A sorompónál kaptunk egy jegyet. Mivel a fenti részen nem volt hely, így a mélygarázsba hajtottunk le, ahol sokkal több parkolóhely került kialakításra. Ahogy feljövünk a lépcsőn, szemben található a mosdó és az automata is, ahol a nap végén kifizettük a 7 és 12 óra közti idősávra eső 12 eurót. A parkolóból jól látszik a felvonó, így az irányt nem fogjátok eltéveszteni. Az 500 méteres séta során már gyönyörködhettünk Hallstatt különleges épületeiben. A felvonóhoz 10 óra körül értünk, és hatalmas sor fogadott bennünket, de szerencsére elég jól haladt. Forgalmas időszakokban érdemes korán érkezni, és akkor talán elkerülhető a sorban állás. Felnőtteknek a felvonó és a sóbánya 43 euró, míg csak a felvonóra szóló jegy 24 euróba kerül. Az 511 méter tengerszint feletti magasságról induló felvonó körülbelül 3 perc alatt ér a 840 méter magasan lévő felső állomásra. A felvonóról már lehet gyönyörködni a Hallstatti tó szépségében. Amikor felértünk, még nem a kijárat felé mentünk, hanem a balra lévő kilátóteraszhoz, ahonnan csodás kilátás nyílik a városra. Ezt ne hagyjátok ki, mielőtt tovább indulnátok. A felső állomásról először a Skywalk kilátóhoz indultunk. Az út közben gyönyörködtünk az elég táruló panorámában. A kilátóhoz közeledve már a festői tájat csodálhattuk. A 330 méterrel a tó felett lévő Skywalk nem biztos, hogy a tériszonyosok kedvence,
viszont egészen egyedülálló kilátást tár elénk a Hallstatt környéki hegyvidékről. Innen jól felismerhető a videó későbbi részében látható templomtorony is. A különleges, hegyoldal fölé kinyúló kilátó nagyon népszerű a turisták körében. Innen fel lehet menni az étteremhez, ahol akár fogyaszthatunk is a különleges panorámában gyönyörködve. Forgalmas időszakokban hosszabb várakozási idővel kell számolni, hogy asztalhoz jussunk. Egy kellemes, 15-20 perces rövid séta után jutottunk el a sóbánya bejáratához. A bányát csak vezetett túra keretében lehet megtekinteni. Az utolsó indulás 16 órakor volt a főszezonban. Az épületbe beérve a monitoron láthatjuk a következő induló túra idejét. Miután a saját ruhánkra felvettük a kapott védőruházatot és a csomagokat elhelyeztük a zárható szekrényekben, elindultunk a bánya felé. Az első szakaszon megtekinthettük a bányászathoz régen használt eszközöket, majd egy fedett, fából készült közlekedőn felsétáltunk a bánya bejáratához. A bányában télen-nyáron 8-10 fok van, ezért célszerű hosszú nadrágot és pulóvert viselni. A viszonylag hosszú bevezető szakaszon folyamatosan változik az alagút fala tartó szerkezete. A sóbánya egyik legérdekesebb része a fából készült csúszda, mely eredetileg a bányászok gyorsabb közlekedését szolgálta. Ezt mi is kipróbálhattuk, viszont aki nem szeretett volna, az a mellette lévő lépcsőn is lejöhetett. A lenti részen különböző showmintákból láthattunk egy kiállítást, majd egy hologramos videóvetítést követően áthaladtunk egy másik helyiségbe, ahol végignézhettük a sóbányák kialakulásának folyamatát. Majd egy újabb csúszda következett, mely az előzőnél jóval hosszabb, több mint 60 méteres volt. Csúszás közben fényképet is készítenek mindenkiről, melyet a túra végén meg lehet vásárolni. Sőt, azt is láthattuk,
hogy mekkora sebességgel érkeztünk le a színes fényekkel megvilágított sóstóhoz. Itt egy látványos fény- és hangeffektekkel bemutatott történetet nézhettünk meg. Következő állomásunkon a sófeldolgozáshoz használt eszközöket láthattuk. Az utolsó vetítés előtt megkóstolhattuk az itt bányászott sót, majd a Mária Terézia alagúton egy minivasúttal hagytuk el a bányát, igazán szűk helyeken haladva. Miközben a siklóval mentünk le a hegyről, még utoljára megcsodáltuk fentről nézve a tavat és a környező hegyeket. Igaz, a felújítás miatt nem a legszebb látkép tárult elénk a daru és a gépek véget, de még így is nagyszerű volt látni ezt a gyönyörű tájat. Hallstatt központja felé vettük az irányt, és hamarosan láthatjátok, hogy miért is ez a kisváros Európa egyik legtöbbet fotózott települése. Ahogy sétáltunk a házak között, élveztük a település sajátos hangulatát. Több fotóponton is megálltunk a tóparton, ahol hasonlóan hozzánk sokan készítettek képeket a nem mindennapi kilátásról. Utunk egy szuvenírboltokkal teli kis utcán vezetett tovább, ahol nagyon sokféle ajándékokból lehetett választani. Sok helyen csak készpénzzel lehetett fizetni. A hallstatti tó és a különleges épületek között nagyszerű élmény sétálni. Láthatóan sokan gondolják ezt így. Található itt egy naturshow és szappankészítményeket árusító manufaktúra üzlete is. Tovább haladva a városközpont felé újabb bazársor mellett haladtunk el, ahol szintén nagyon sokféle termék közül lehetett választani. Egy hangulatos kis szűk utcában egy fafaragó műhelye is megtalálható. Korábban, ahogy a városban sétáltunk, megláttunk egy vízesést, amihez tettünk egy kis kitérőt, mielőtt a központba mentünk volna. A vízesés két alagút közt egy parkolónál található. Innen is gyönyörű a kilátás Hallstattra és a környező hegyekre.
Ezután a római katolikus plébánia templomhoz mentünk, itt található a város kicsi, rendezett, virágokkal teli temetője, ahonnan szintén kilátást nyílik a Hallstatti tóra és környékére. A temető szabadon látogatható, a csontház viszont belépővel tekinthető meg, mely 2 euró volt fejenként. A temetőtől célszerű tovább távolodni a városközponttól, mert itt található Hallstatt leghíresebb fotópontja. Ezen a téren található a hajóállomás, ahol sétahajókázásra lehet befizetni, valamint komppal is át lehet menni a tó másik oldalán található vasútállomáshoz. A város egyik jelképének számító evangélikus temploma mellett elhaladva érkeztünk meg a mesebeli főtérre, ahol a barokk stílusú Szent Háromság oszlop található. A téren több vendéglátó egységben lehet megkóstolni a helyi ételeket. Ezt a piacteret körbeveszik a jellegzetes formájú, erkélyes, színes épületek, melyekben hosszasan gyönyörködtünk. A tóparti sétányon egy különleges, lapos körtefát is láthattunk sok gyümölccsel. Ott létünk végén egy hangulatos fahídon bementünk egy kis pihenőszigetre, amit ti se hagyjatok ki. Ez egy 4 napos kirándulásunk első napja volt. A többi részről is hamarosan felkerülnek a videók. Iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le róla. Köszönjük, ha egy lájkkal támogatjátok csatornánkat. Nézzétek meg korábbi tartalmainkat is. Sziasztok!